Szerbusztok gyermekeim! Na szerbusztok gyerekek! Sziasztok gyerek! Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok gyerekek! Sziasztok! Tudná, aki látott, hogy jó sok pénz. Mert az, hogy a fülhallgató 250 forint, az ember már meg se lepődik rajta. Amikor megvesz, akkor utána Néztetek a bölcsibe. Igen. Figyeld! Nem is tudom. Milyen mesé? Nem tudom, nem voltam ott. Miről szólt? Miről szólt a mese? Milyen mesé? Vetítették, vagy hogy csinálták? Minden nap elnök. De nem unom, míg van nálam dollár meg euró. Ready for the bass? My DJ, yo, get on the case. BOSS #YOLO. A kocsival a fába belerongyoló. nem csak hajcsat meg hullámcsat van, hanem van csitt-csatt is. Éhes vagy? Mit? Éhes vagy? Nem? Bölcsibe mit? Irónia? Mi az, egy tablet? Bármi is, az kettő jöhet meg a DiCapriónak egy mentő. Függönydísz lepke. Hát, na ez az, amit én mondom, hogy nem tudtam volna ki se találni, hogy ilyenre igény van legszívesebben a széttépni az egészet. Itt a Foxy a láttérét, mert A WC lehet szétinstázva. Aranyásók a szép kis házba. fogkefe 110 forint helyett csak 100 forint. Ami akár a cápa és annak a buzi vámpírnak a kép. Gyorsan mész. Effekt. Cirip, cirip, cirip. Akkor Na jó. megmetek, jó? Jó, Hát szia! akkor adjuk. Visszadob mindig a legrosszabb. Your reign on the top was short like leprechauns as I crush so-called Willie's thugs and rap. Majd megállítom a képet egy másodpercre, ezt ott lesz. Felkapom a pulcsit, a Gucci-t, a bullis puszit, ha bejön ez a bullshit. A bullis pucsi. Mr. PIMP, hát megmutatom neked azt, hogy ki a hát, a lakatok 220 forint, ez még világítós Szűz Mária 495 forint például. Ez olyan szinten fájt, hogy nem igaz. Na, köszönjük szépen a figyelmet! Köszönjük szépen a figyelmet! Hogyha tetszett, nyomjatok egy lájkot. Pisztácia, sziasztok! Isti csatornája leírásba. Pisztácia, sziasztok!